Na, sziasztok! Ez egy jó műző traktor. Itt hátul a kihajtás, mármint az erőgép kihajtás, ez nekem nem működött. Úgy mondva nem lehetett bekapcsolni. Vagyis csak néha nyomtuk a kart, itt oldalt volt ennek a karja, nem itt elől, más, mint a másik, mert ez oldalt volt. Itt oldalt volt ennek a karja, és ilyenkor lehetett forgatni, mikor be volt kapcsolva. Most kiveszem, mert még úgyis ezt tömítésbe kell visszatenni. 10 pár ezerért lehet venni csóvizét, általában azt mondják, hogy mi az a rúd, annak a belseje kopik ki hamarabb. Majd meg fogom rendelni azt attól, tehát a tartalékba el fogom tenni. Most annyira nem tudom még, hogy kell, mint kell már szétszedni még jobban. Nem is akarom megtudni. Itt van ez a szerkentyű, ami tol egy hüvelyt a rúdon. TLT hüvelyt. Ez tol egy ilyen beakasztott. Így. És ezt is már én megperséltem egy kicsit, mert ez is egy kicsit nagyon lent volt már. Nagyobb volt itt a hízak, szerintem ez egy kijjebb rúgott, a rugó kijjebb rúg. Ez tartsa a két irányt a rugó. Két irányt, hogy hova ugorjon bele. Tehát ennyit tud engedni. Itt. Tehát ez a hüvelyt, ezt tologassa előre, hátra. Ez a végállás, amivel én be kéne, hogy kapcsoljon. Na most, végül is ebbe a hüvelybe nem az egész kopott le, vagy ment tönkre, hanem csak gondolom egy 2 centi. Abból, hogy ezt tudtam egy kicsit fordítani. Itt én kifúrtam, megfúrtam elrébb, egy olyan 1,5 centivel áthelyeztem a lukakat, tehát a felfogatást, annak a felfogatását körülbelül. Egy olyan 1,5 centivel elrébb fogatom fel. Így. Tehát itt fordítok ezen hogy beljebb essen, rá tudja tolni a hüvelyt a fogakra. És ennyivel fordítok, és nem a gyári helyre. Láttam egy ilyen videót, ez beheggesztette. De minek? Mert ez egy zárt. Tehát itt a tömítést teszem be ide, és különösebben nincsen jelentősége, állítható. Ha most veszek egy hüvelyt majd egyszer, amihez szerintem ki kell venni itt a végén ezt a rudat. Ha kicserélem, akkor ezt csak visszahelyezem a gyári lukjaiba, és kész. Tehát ezért be kár beheggeszteni. Ez állítható, vett így. És akkor így. Nem tudom, mennyire tudok bemutatni. Ja, még nézzük, lámpáját fölkapcsoljuk.
Na, ott van az a... Be van kapcsolva, azért nem bírom megmozgatni. Mindjárt mutatom egy fával. Itt van, ide megy bele ebbe a csúszó hüvelybe. És ezt nyomja el arra. Most be van kapcsolva pont. Most nem is tudom tekerni innen a végéről, mert már működött a resenkezett rendszer. Megpróbálom kikapcsolni. Hát ott elment erre. Így. És azt használjuk le, azt a kis részt, amit még nem koptatott le a fogakból. És innentől kezdve tudom pörgetni. Eddig nem tudtam pörgetni. És emelről bedugom. Megnyomom a helyre, mert ennek így kell működnie. Tehát ide bemegy ez a kar, elkezdi nyomni arra. Így egész oda benyomja. És innentől kezdve még nem, most fog bemenni a helyre. Most. Ez a max odáig bemegy. Innentől kezdve már fog a hajtóknál. Tehát ezt már nem bírom, már kattog. Ennyi. És akkor ezt ennyivel arrább tudtam fúrni. És így egy ilyen hüvelycserét megúsztam. Nem tudom, meddig fogja még írni. De odáig nem tudtam el, hogy azt ott kiszedem, meg hogy jön ki az a hüvely. Lehet, hogy egybe kijött szépen. Szerintem egy darabig meg figyelni fogunk rá, hogy ne legyen félig meddig benyomva, mert az a baj, hogy az enyémnek itt van a karja, és ilyen hosszú. Itt szaladgált előttem, nem tudtam ez micsoda. Ez az Isten verte nagy kar, de minek ekkora kar egy gardány kapcsolónak? Majd ezt egy kicsit rövidebbre veszem itt egy picit, itt-ott bent, egy kicsit, ez bőven elég lesz ide egy kicsit. Nem tudom ennek mi ilyen. Amott hátul az meg, nem láttam sehol, az meg, még mutatom azt is akkor. Az meg, nem tudom, hol tettem. Az meg a diffizár. Nem hoztam ki? Itt van egy fedél, ami ezt tologassa. És itten a tetején egy kicsit már járt az a kar. Itt tolja össze a két fogak, a recéket, fogakat. Azzal zár, ez a diffizár itt erre. Nem tudom, hol tettem. Lehet, hogy még nem hoztam ki. Ide le volt esni. Na, itt a diffizár, ami itt van hátul. És ez az a kar. Nekem itt ez mozgott nagyon. Itt a tengelyen elmozgott. Ezt most már lefixáltam, most már működni is fog a diffizár is. Azt nem tudom, hogy ott nem kéne valami golyónak lenni benne. Nem tudom. De minek van kialakítva, nincs, van semmi. Itt marad, ott marad. Most így össze-vissza lityög-rötyög. De be tud kapcsolni a diffizár.
Mert más nincs hozzá. Hát olyan golyó, ami kiesett, az olyan biztos, hogy nincs benne. Na mindegy, majd még azt kiderítem. Nem tudom, hogy ennek van-e valami kapcsoló X minta vannak. Na, remélem segíthettem. Sziasztok! Rakom össze.